Tehát a lényeg az, hogy 2005. októberében kaptam egy levelet, egy érdekes jelenségről számol be. Nem mondom azt, hogy nekem ez furcsaság volt, elég gyakran kapok ilyesmit, és tárgyalni is szoktuk az általam szerkesztett újságban. Tehát akkor még egyszer kezdem. 2005. szeptemberében kaptam ezt a levelet, ha jól emlékszem. Az érdekessége az, hogy általában a gömbvillám megfigyelésével kapcsolatban két probléma szokott lenni. Egy, hogy nagyon messze van a jelenség. Kettő, hogy közel van ugyan, de az illető annyira leblokkol, hogy képtelen magához térni, és nem tudja megfigyelni pontosan a jelenséget. Ami a levelet illeti, megkeresem, azt hiszem beraktam valamelyik dossziémba, rögtön hozom. Igen, persze, itt lakok Komjátadár utcában. Itt a Gandhi gimnáziummal szemben. Nem hallottam róla. Nem igazán. Itt nem láttam senkit dolgozni. Nem hiszem, hogy történt volna valami. Vagyis legalábbis nem hallottam róla. Nem hallottam róla. Nem, pedig erre járunk játszótérre a gyerekekkel, de nem hallottunk itt semmit. Üdvözletem! Megint 100 Csongor vagyok, nagyon örülnék, hogyha visszahívnának. Köszönöm, viszont. Gandhi gimnáziumban. Itt ebben az épületben? Nem hallottam. Nem. Semmi ilyen nem volt? Nem, most ilyesmi. Megkérhetném, hogy hívjanak vissza? Jó? Ezen igen. Akkor ezek szerint kiírta a telefonot. Itt a Gandhi gimnáziumban? Igen. Le volt zárva egy rész? Nem tudok erről semmit. Én nem láttam semmit. Nem láttam ilyesmit. Én nem tudom, pedig járok a boltba. Nagyon szépen Nem köszönöm. emlékszem rá. Köszönjük. Nem tudok. Nem. Fejből tudom a számokat. 13-szor próbálkozunk. Lassan. Igen, tehát érdekes, hogy a pécsi Gandhi gimnáziumból írta nekem egy fiatal fiú. Mindenképpen figyelemre méltó levél. Itt vagyunk, ez itt mögöttem, ez itt a Gandhi gimnázium. Ez az az intézmény, ahol itt azt a bizonyos levelet kaptuk attól a bizonyos fiútól. Nos, számtalanszor próbálkoztunk azzal, hogy telefonon, e-mailben megpróbáljunk valakit elérni az intézményből, hogy egy kicsit elbeszélgessünk arról, amit szeptember végén feltételezhetőleg, közel egy fél éve feltételezhetőleg itt ezek között a falak között történt, mert hogy hát az eddigi információink alapján ez elég különös, elég titokzatos esemény lehetett. A hivatalos útját a dolognak azt mellőztük, attól a pillanattól, hogy a telefonálgatások nem jártak sikerrel, úgy gondoltuk, hogy kijövünk egy kamerával, nem szólunk senkinek, és egyből a gyerekeket keressük meg. Tőle 4 utcás voltam. 4, ja. Egy volt. Két kocs volt. Igen, van a másik. De kéne nyomni meg, mint a nézzel. Kapó. Ha? Anikó. Kampozz. Ha meglátjuk. Figyelj, előre. Lehet próbáltatni. Lefogod előtt. Oké. De nem mindig. Német órán. De volt egy idő, amikor nem voltunk itt. Igen.
Most jöttek vissza a 2 héttel. Ami átépítés. Átépítés volt. Azt mondták, de nem változik semmi. Mindenütt Csak annyi, hogy egy pár ajtón, kicsit arra ilyen nagy karikák vannak. Igen. Meg ki van cserélve az ajtó. De amúgy is jó volt, ahogy volt az osztály, meg az egész De rész. szerintem az a fényét, azt láttunk kint egyszer az ablakba. Mert egyszer láttunk kint egy fényet az ablakban, ilyen nagy fény volt. De nem akartak róla beszélni, hogy mi az. Érdekes levél, tulajdonképpen egy fényjelenségről tudósít az illető, ami lyukat ütött az ajtóba, és ami külön figyelemre méltó, hogy elég pontos megfigyelés. Hát Kalancs István 9. osztályos tanuló, hát többször keveredett különböző ügyekbe, és ezért sajnos az x-edik ügynélet el kellett távolítanunk az intézményből. Lopási ügye volt neki, verekedési ügye, ahol emlékszem, 7-es kisdiákot fenyegettek és zsaroltak, meg tehát fizikai erőszakot alkalmaztak. A Zolika meg a Roni látta. De... Igen, a Ronit ki is rúgták. Ez kinőíró. Végülis nem ez miatt rúgták ki. De ezért. Nem azért rúgták. Meg a Zolika kicsit kinőíró, megzavarodott. Magába van körülözni. A Roni volt a legjobb barátja, azt most elvitték, kirúgták. Viszont arra lennék kíváncsi, hogy ezt a fiút október végén rúgták ki. Miért? Miért? Hát nézze, végig kellett járnunk egy hivatalos utat. Én nem tettem azt, hogy egyik napról a másikra, egyik percről a másikra bárkit eltávolítok innen. Megmondanám, hogy mi történt október végén ezzel a fiúval? Mi volt az a vétség, amiért végül is elkezdtem? Nem mondom meg, én nem vagyok köteles, magának kell beszámolni. Hát ez nem az önügye, ez egy belső ügy. Ebben részt vettek az intézmény pedagógusai, az érintett diákok, szülők, hivatalosan kértek értesítve, teljesen jogszerűen ment minden. Kirúgták? Igen, úgy hallottam, hogy kirúgták, sejtettük, hogy mi volt, de azt hiszem elköltöztek valahogy, Romonyán laktak, azt hiszem. Nekem meg is volt a telefonszáma, de nem érem el sajnos sehol. Nem találkoztam vele már rég. Egyszer találkoztam vele, utána már sehol. Nem lehet az, hogy ennek a fiúnak az ügyel kapcsolatban van azzal a szeptemberi történéssel, amiről aztán végül is nem sokat hallhattunk, de hogy valami furcsaság történt, az elég gyanús számunkra. Na nézd, ez az, amiről egyáltalán nem volt szó se, tehát hogy magunk ide jönnek és tehát ilyen kérdéseket tesznek föl. Én elmondtam magának, hogy teljesen hivatalosan jártunk el az ügyben. Azt hiszem, hogy ezt maguktól is elverettem, tehát hogyha ilyen kérdéseket akarnak föltenni nekem, akkor hivatalosan járjanak el. És befejeztük. Elnézést kérek, hogy ilyen drasztikusan félbeszakadtam a beszélgetés. Minden további jó munkát mindenkinek. Viszontlátásra. Köszönjük szépen! Józsibá kiküldte a Ronit az óráról, ide a titkárságra, és amikor kiment, látott egy ilyen villámszerűséget, ilyen fénygömböt, és ezt írta meg a levélben, amit elküldött annak az újságnak, az Üzenetek című újságnak. Megírta ezt a levelet, és elment az iskolából, a szüleit íratták, nem tudom, hogy miért íratták ki,